Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swamini Namine Namaste Saraswate Deve Gurvani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Astajadesha Tarine Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnaveyo Namo Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Today we are doing the third part of the Gita Coaching presentations. A Gita Coaching előadásnak ma a harmadik részéhez érkeztünk. Release your mind's huge potential. Szabadítsd fel az elméd óriási potenciálját. We will speak how to optimize your thinking, feeling and willing. Arról fogunk beszélni, hogy hogyan lehet optimalizálni az érzéseket, a gondolkozást és a gondolkozást. És az akaratot. Thinking, feeling and willing. Gondolkozást, az érzéseket és az akaratot. Three functions of the mind. Ez az elme három funkciója. Before that, Ezelőtt I will to read you a little bit more about Gita Coaching, szeretnék nektek egy kicsit többet olvasni a Gita Coachingról, so that you can get an even clearer picture of what it is. hogy még tisztább képet kapjatok arról, hogy mit is jelent pontosan. Okay, I'll repeat by bit, so translate. Gita Coaching is a process of discovering and applying the Bhagavad Gita's success principles. A Gita Coaching az egy olyan folyamat, amely megismerteti és gyakorlatban ülteti azokat a siker elveket, amelyek a Bhagavad Gitában találhatók. To meet our challenges and achieve our goals. Hogy meg tudjunk birkózni a kihívásunkkal és elérjük a céljainkat. Gita Coaching helps devotees succeed in all areas A Gita Coaching segít baktáknak sikeressé válni minden területen, by together finding solutions that exactly meet their needs. Ami úgy történik, hogy együtt találunk megoldásokat, amelyek tökéletesen kielégítik az igényeiket. In a way that inspires positive action. Egy olyan módon, ami inspirálja pozitív cselekvést. Gita Coaching helps by A Gita Coaching egy olyan módon segít, enlightening the mind with the wisdom of the Bhagavad Gita as it is. hogy felvilágosítja az elmét azzal a bölcsességgel, amely a Bhagavad Gita úgy, ahogy van című könyvben található. Discovering and applying the success principles of the Bhagavad Gita as it is. Felfedezni és gyakorlatban ültetni a Bhagavad Gita-nak a tanítását. Discovering devotees' worth and potential. A baktákban lévő értékeket és potenciált felfedezni. Finding together solutions that exactly meet their needs. Találni együtt megoldásokat azokra a szükségletekre, amire pont a baktáknak igényük van. Inspiring personal improvement. Inspiráljuk a személyes fejlődést. Appreciating and optimizing what they already have.
értékelve és optimalizálva mindazt, ami már eleve a birtokunkban van. Discovering new possibilities. Felfedezve új lehetőségeket. Inspiring contribution. És inspirálni a hozzáadott értéket. What is coaching? Mi a coaching? Coaching is a weekly or a fortnightly focused conversation. A coaching az egy hetente vagy 2 hetente Face-to-face. eltörténő fókuszált beszélgetés. Face-to-face on Skype. Skype-on, tehát Skype videón, mint személytől személy. Or on the phone. Vagy telefonon. That helps you clarify what you want. Ami segít tisztázni mindazt, amit akarsz. Make an inspiring plan. Elkészíteni és inspirációt gyűjteni egy tervhez. And take dynamic, intelligent action. És hogy dinamikus és intelligens cselekvést hozni magával. It is focused on you and your needs, your goals and your success. Rád fókuszál a te igényeidre, a te szükségleteidre és a te sikeredre. Your coach will help you to see where you are. A coach fog tudni abban segíteni, hogy megláthatja veled, hogy hol tartasz most. To choose where you want to be. Hogy eldöntsd, kiválaszt, hova akarsz menni, hova akarsz eljutni. And how to get there. És hogy hogyan lehet odaérni. What is a Gita coach? Mi egy Gita coach? Gita coach is your success partner in achieving your goals. A Gita coach a te sikerpartnered, aki segít elérni a céljaidat. Your support during crisis. Aki támogat téged a krízisek közepette. Your trainer in communication and life skills. A te trénered, edződ a kommunikációs készségekben és az élethez szükséges készségekben. Your sounding board when making choices. Sounding board. Someone who can hear you. Egy olyan személy, aki meghallgat téged, amikor választás helyzetben van. Your source for powerful questions. A te forrásod, az értékes kérdésének a forrása. Your motivator when strong actions are needed. A te motiválód, amikor komoly cselekvésre van szükség. Your mentor in personal development. Mentorod a személyes fejlődésedben. Your guide in making spiritual advancement. A te útmutatód a lelkiletben való fejlődésben. Your co-designer when developing an extraordinary project. Az a személy, aki együtt segít neked tervezni, amikor egy projekthez készülsz. Your beacon during stormy times. Beacon? I think it's a torchlight or something like that. A te fákjalángod, amikor nehéz idők vannak. Who knows what is a beacon? Mit tudja, mit jelent? It should be something like light. Ilyen fénnyel kapcsolatos. Your wake-up call, if you don't hear your own. A te felhívó hangod, hogyha nem hallod a sajátodat. And most importantly, és legfőképpen, your partner in living the happy and productive Krishna conscious life. A te partnered abban, hogy egy boldog és produktív Krishna tudatos életet tud élni. You know you can and should live. Amit tudsz, hogy amiről tudatos vagy, hogy képes vagy rá, és kéne élned. Gita Coach is dedicated to your success. A Gita Coach elkötelezett a te sikered érdekében. He helps to support, guide and motivate you. Támogat téged, motivál téged. To apply the Bhagavad Gita principles to your life. Hogy alkalmazd a Bhagavad Gitában lévő elveket az életedben. In a way that probably you have not done before. Egy olyan módon, ahogy ezt valószínűleg nem tetted meg a múltban. So I'm reading from my Gita Coaching info file. A Gita Coaching információs fájlom, amiben most olvasom. And if you're curious what else is there, és hogyha kíváncsiak vagytok, hogy mi van még benne, you can get a whole file. akkor megkaphatjátok az egész fájlt. Now, yesterday, most ugye tegnap we copied 186 gigabytes.
168 gigabyte anyagot átmásoltunk. So Gautama Prabhu has everything I have. Gautamának megvan minden, ami nekem van. All devotional and professional things. Minden Krishna tudatos és minden kinti professzionálisnak számító anyag. I read a little bit more from this file. Olvasok még egy picit ebből a fájlból. 4 roles of a Gita coach. A Gita Coach 4 szerepe. Being a good example. Legyen egy jó példa. Support. Legyen támogató. Providing support. Hogy adjon támogatást. Providing guidance. Adjon iránymutatást. And providing challenge. És biztosítson kihívást. Gita Coaching assists devotees in these areas. A Gita Coach ezeken a területeken segíti a baktákat. Health, sadhana, Egészség, sadhana, service or career, szolgálat vagy karrier, relationships, kapcsolatok, finances, pénzügyek, etc. és így tovább. Now we have a Gita Coaching model Van egy Gita Coaching modellünk, which is called Gita. amit úgy hívnak, hogy Gita. G-I-T-A. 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 Goals. G ez a célok, goals. Then I is ideas or instructions. Az I, az ideák, ötletek, vagy instrukciók. T is tests or obstacles. A T az a tesztek, vagy akadályok. And A is action. Az A pedig akció, vagy cselekvés. So you can use this to structure any conversation that is meant to be very productive. Szóval ezt a modellt lehet használni mindenfajta kommunikációban, hogy sikeres legyen. Now I will skip this marketing part. Marketinget ezt most átugrom. Benefits of Gita Coaching. Gita Coaching előnyei. Powerful ideas for your spiritual and professional success. Nagyon hatékony ötletek, nagyon erőteljes elképzelések a te Krishna tudatos vagy karrier sikerekhez. Free gifts. Ingyenes ajándékok. E-books, articles, audio, video, links, etc. E-könyvek, hangfelvételek, videók, blogbejegyzések, cikkek és így tovább. Leadership and management ideas and skills. Vezetési és szervezési ismeretek és képességek. Preaching ideas and skills. Prédikálási készségek és képességek. Self-discipline. Önfegyelem. Improved sadhana. Fejlesztett sadhana. Better relationships. Jobb kapcsolatok. Life or time management. Élet vagy időmenedzsment. Goal setting. Célok kitűzése. Motivation. Motiváció. Overcoming internal and external obstacles to success. Külső és belső akadályok leküzdése a siker érdekében. Using the power of intuition. Az intuíció erejét kihasználni. Connecting to Krishna more strongly. Erősebb kapcsolatba lépni Krishnával. Using Erősebben kapcsolódni Krishnához. Shastric success principles. Használni a sásztrában leírt siker elveket. Using professional success principles on the principle of Yukta Vairagya. A Yukta Vairagya elve alapján használni világbeli siker elveket. Taking advantage of the power of one-to-one assistance. Kihasználni az előnyeit az egytől egyig vagy a személyes segítésnek, vagy személyes segítségnyújtásnak. Improving devotee care and guidance. Javítani, fejleszteni a baktákkal való törődést és a baktáknak való iránymutatást. Getting career ideas. Karrier elképzeléseket kapni. Assisting those who know what to do but they have a challenge doing it.
segíteni azokat, akik tudják, hogy mit kéne csinálni, de nehézségeik vannak a dolgok elvégzésében. And much more. És sokkal több még ennek is. Long-term benefits of Gita Coaching. A Gita Coaching hosszú távú előny. Gita Coaching is a learning and implementation process A Gita Coaching az egy tanulás és gyakorlatba ültetési folyamat, that will ensure that you are better able to internalize ami biztosítja azt, hogy jobban a magadévá tudod tenni, and practice the principles of the Bhagavad Gita. és jobban tudod gyakorolni a Bhagavad Gita-nak az elveit. Increased effectiveness in living the Bhagavad Gita Nagyobb hatékonyság elérése abban, hogy valaki éli a Bhagavad Gitát, will bring a greater success in all areas of your life. az élet minden területén nagyobb sikert fog adni. So this is something about Gita Coaching. Ez csak néhány gondolat a Gita Coachingról. Now we can say goodbye to the laptop. És elbeszélünk a laptoptól, And get with our today's theme. és elérkeztünk a mai nap témájához. So what is the theme today? Szóval mi a mai téma? Who remembers? Ki emlékszik? Thinking, feeling, willing. Yeah, that's a subtitle. Ez egy alcím. What's the title? Mi volt a cím? Releasing the great potentials. Yes. So our mind is a very powerful instrument. Az elménk az egy nagyon nagy hatalommal rendelkező eszköz. It can be an instrument of Maya and an instrument of Krishna, Lehet Májának az eszköze, és lehet Krishnának az eszköze. depending how you use it. Attól függően, hogy hogyan használod. But you can do amazing things with your mind if you know how. De csodálatos dolgokat tudsz csinálni vele az elmével, hogy tudod, hogy hogyan kell. You can use your mind much more effectively Sokkal hatékonyabban tudod használni az elmédet. if you use your intelligence, which is above the mind, Hogyha használod az intelligenciádat, ami az elme fölött áll, and if you learn about the mind from the Bhagavad Gita. és hogyha tanulsz az elméről, amiről szól a Bhagavad Gita. Bhagavad Gita is full of instructions and knowledge about the mind. A Bhagavad Gita tele van tudással és utasításokkal az elmével kapcsolatban. In the 6th chapter, Krishna recommends to make our mind our friend. Krishna a 6. fejezetben azt javasolja, hogy tegyük a barátunká az elmünket. And if the mind is controlled, the mind is a friend. És hogyha az elme kontrollált, akkor az elme a barátunk. In the 17th chapter, Krishna is describing the austerities of the mind. 17. fejezetben Krishna beszél az elmének a lemondásairól. And the first austerity is satisfaction. És az első lemondás az élvezet, vagy elégedettség. It's in 16th verse of the 17th chapter. 17. fejezet 16. vers. So austerity of the mind is satisfaction. How this is so? Szóval az elmének a lemondása az elégedettség. Ez hogyan van pontosan? Who would like to explain? Ki szeretne ezt elmagyarázni? How satisfaction is austerity? Hogyan van az elégedettség, hogyan lesz az elégedettségből igazából lemondás? You can raise your yes. Felmehetik a kezeket. Hogy az elvárásainkat és az igényeinket, azt a szükségleteink felé próbáljuk így vagy így irányítani. If you're directing our expectations and needs towards our Az lehetőségeink, vagy az igényeink felé integráljuk ezeket, és azzal hogy az elvárásainkat és a vágyainkat, az igényeinket, azt így, nem, az elvárásainkat, azt megpróbáljuk így a lehetőségeink fel, vagy mondjuk az igényeink felé integrálni.
Tehát ami alá minden vagy. Hát nem várunk el többet, mint amennyire lehetőségünk van. What's happening? We're not expecting more than what we need. So we're trying to direct our expectations towards our needs. To be satisfied with what you have? Hogy elégedetté váljál azzal, amit van. Igen, Yes. hogy egy reális elvárásokat támasztunk. That we are setting realistic expectations. Okay. Okay. More. I could give as an example somebody eating enough, have full belly, he don't want to eat more, so he's renouncing for the food. So that's we can do. That's the example how we can deal with mind, be satisfied, and then we renounce from other things which are not useful. Okay. Thank you. Például van egy példa, hogyha ugye tele van a hasunk, akkor további egészről le tudunk mondani, szóval ilyen módon akkor le lehet mondani. Prabhupád mondja ennek a versnek a magyarázatában, hogy egyszerű, hogy elkülönít érzékeit, érzéktárgyat, elégedetté vál. So, Prabhupada in the purport says that it means that we are separating the senses from the sense objects. Mm-hmm. So that's an austerity. So ez egy lemondás. And it brings satisfaction. És ez elégedettséget ad. But usually when you separate senses from the sense object, it brings lamentation. De általában, amikor az érzékeket eltávolítjuk az érzéktárgyaktól, akkor az frusztrációs az. How it brings satisfaction? Hogy adja az elégedettség? We are engaging it in devotional service. So you get a higher taste. So akkor van egy magasabb rendű íz. Okay, that makes sense. Ennek van értelme. So, actually, the mind likes to be miserable. Az az igazság, hogy az elme szeret egy ilyen nyomorúságos helyzetben lenni. I had devotees admitting to me that they like to be depressed. Vannak olyan bakták, akik bevallották nekem, hogy szeretnek depressziósok lenni. Because this is some kind of self-indulgence, putting me in the center. Indulgence. Who knows what is indulgence in Hungarian? When you indulge in something, indulge in drinking, indulge in lamenting. Okay, I got like it. a surrender. Ez igazából arról szól, hogy akkor az elme így lefoglalja, hogy belemerül ebbe az önsajnálatba, az önközpontúságba. Self-pity. Ebbe az önsajnálatba. Poor me. Szegény én. So our mind has a taste for misery. Az elmének van egy íze erre a nyomorúságra. So I want to give you a few tools for thinking, how to think effectively. Akarok adni néhány eszközt arra, hogy hogyan lehet hatékonyan gondolkozni. To optimize your mental activities. Ami optimalizálja a mentális tevékenységeket. Specifically thinking. Kifejezetten a gondolkodás. How do you think about yourself? Azt, hogy hogyan gondolkozol saját magadról. Who are you? Ki vagy te? What is your identity? Mi a te azonosságod? What are your roles in this world? Mik a te szerepeid ebben a világban? And how do you perceive yourself and others? Hogyan látsz másokat és saját magadat? So if you see yourself as a servant, you put yourself in a very powerful position. Hogyha szolgaként tekintesz magadra, akkor egy nagyon erőteljes, felhatalmazott helyzetben helyezed saját magad. People in the material world think just the opposite. Emberek az anyagi világon pont az ellenkezőjét gondolják. If you're a servant, you're weak. Hogyha szolga vagy, akkor gyenge vagy. You're a slave. Akkor rabszolga vagy. But we think that servant is the most powerful position. De mi azt gondoljuk, hogy a szolga az a legnagyobb felhatalmazást adó pozíció. What am I to others? What am I to others? Ki vagyok én másoknak? A servant. Egy szolga. Then you put yourself in a humble position. Akkor egy alázatos helyzetbe helyezted magad. Everybody is your Prabhu.
Mindenki a te Prabhut mesterét. And you are Das. És te pedig dász vagy. Of course, it has its traps. Persze megvannak a csapdái. People may take advantage of it. Emberek lehet, hogy ezt kihasználják. But you are smart. De te okos vagy. You also have a smartphone. Van egy okos telefonod. And you will not allow them to do that. És nem fogod megengedni nekik, hogy ezt megtegyék. But you have this attitude. De van az a hozzáállásod. How can I serve you? What can I do for you? Hogyan tudlak szolgálni téged, mit tettek érted? It's very nice. Ez nagyon jó. In the 32nd verse of the second chapter, Második fejezet 32. versében. there is one of the best principles I have learned from the professional world. Található az egyik legcsodálatosabb elv, amit a kinti professzionális világban tanultam. They help me understand that Krishna also has said that. És segített abban megérteni, hogy ez Krishna is ugyanezt a dolgot mondja. Every problem is an opportunity. Minden problémára és minden lehetőségre. The greatest problems about the problems we face is not the problems themselves. A legnagyobb probléma, amikor problémákkal találkozunk, az nem önmaga a probléma. The problem is how we see them. A probléma az, hogy mi hogyan látjuk azokat. If you see the problem as a problem, that is the problem. Hogyha egy problémáról azt gondolod, hogy probléma, akkor az a probléma. But if you see the problem as an opportunity, that's intelligent. De ha lehetőségként látsz egy problémát, akkor az intelligencia. So if you think about any problem, Azért, hogyha bármilyen problémára gondolsz, then you can ask yourself, what are the hidden opportunities? akkor megkérdezheted magadtól, hogy mik a rejtett előnyök vagy lehetőségek. If you learn this one principle from this presentation, it can completely change your life. Hogyha ezt az egyetlen elvet megtanulod a mai előadásból, az teljesen meg tudja változtatni az életedet. Yesterday I spoke with one person Tegnap beszéltem egy személlyel, who has a problem, akinek van egy probléma, and this problem cannot be solved. és ezt a problémát nem lehet megoldani. But we still solved it. De mi mindig megoldottuk. If you know the trick, you can do anything. Ha ismered a trükkjét, akkor bármit meg tudsz csinálni. So how? Szóval hogyan? Well, if you want to hear, you have to pay me. De ha hallani, akkor kell neked fizetni. You can get it for free. Nem kaphatjátok meg ingyen. So I claim that there is a solution to every problem. Én azt állítom, hogy minden problémára van megoldás. Now, okay, if that's not an absolute statement, Oké, hogyha ez nem egy abszolút kijelentés, it means there is exceptions. ez azt jelenti, hogy vannak kivételek. There is some cases where there is no solution. Vannak olyan esetek, amikor nincs megoldás. Like you can't solve it externally. Nem tudod külsőleges módon megoldani. Maybe you're stuck karmically in a situation that nobody can change except God. Lehet, hogy egy olyan szituációban csöppensz, amit senki nem tud megoldani, csak Isten. So you're intelligent, you tell me what you can do. Ti intelligensek vagytok, akkor ti mondjátok meg nekem, hogy mit lehet csinálni. What you can do if you cannot do anything. Vagy mit tudsz csinálni, amikor nem tudsz semmit sem csinálni. Elfogadni. Accept. Accept it? That's first step. Ez az első lépés. What else? Mi még? Learn from it. Learn from it? That's quite good. Ez egész jó. Pray. Pray? Very good. Imádkozni. But still, that's not it. De még ez nem pont. Yes, Prabhu? És Hasonló, kérem Krishnát, hogy oldja meg őt. asking Krishna to solve it for me. Wow. Okay. Or ask Krishna for help. Hogy kérjük Krishnát a segítséget. Megpróbálni pozitívan látni azt a helyzetet, a gyakorlatot. Try to look at the situation in a positive way as you're teaching us. Look differently. Start to see differently. Hogy máshogy nézni, máshogy látni. For example, you can ask, what is the opportunity there? Például megkérdezheted, hogy mi az abban rejlő lehetőség. But there is one thing you can change. Yes. Magamon változtatni. To change myself.
How? Hogyan? Hát a helyzetnek megfelelően. According to the certain situation. But how this helps you solve the unsolvable problem? De ez hogy fog neked segíteni megoldani a megoldhatatlan problémát? Hát a látásmód, tehát a probléma, valószínűleg akkor az ugyanaz, mint a korábbi válaszok, hogy az, hogy hogyan szemlélem a problémát, azt változtatni. So it's probably similar to the answer given before that I'm changing the concept how I look at the problem. You're getting closer. If you continue, you will get a sweet. Elég közel, egyre közelebb kerültök, hogyha még közelebb kerülsz, akkor adok egy édességet. But still you didn't earn it. De még pont nem találtátok el. Nem teljesen más, de szinonimák vannak, úgy látom, és akkor van ez a mondás, hogy egy magasabb, szóval nem lehet megoldani ott, ahol van, hanem egy magasabb szintről lehet a problémát csak megoldani, és akkor valahogy az imádkozás alatt gondoltam, hogy Krisnát kérni, vagy akkor a adott intelligenciák nyilvánítsa egy indokolatlan kedvéről, vagy úgy. És akkor nézőpont, változás, vagy látásmód, a paradigmaváltás és akkor ilyesmi. So there's a saying that we cannot solve the problem on the level it was created. We have to go higher. So when I said pray to Krishna, I meant that I'm praying for the Lord to give me higher consciousness or elevate my consciousness, so I can have a different angle of vision to look at the problem and have it solved. It's very close. Nagyon közel van. It's very nice. The significant problems we face Azok a jelentőségteljes problémák, amivel találkozunk, cannot be solved on the same level of thinking nem lehet megoldani ugyanazon a szintjén a gondolkozásnak, we were at when we created them. ahol voltunk, amikor azokat a problémákat létrehoztunk. We have to change our consciousness. Meg kell változtatnunk a tudatunkat. Albert Einstein. Albert Einstein mondta ezt. So, but when you change your consciousness, what happens? De amikor megváltoztatod a tudatodat, akkor mi történik? Who wants a sweet? Ki akar egy édességet? But you have to guess the right answer. Ki kell találnod a jó választ. I know you want a sweet, you have to earn it. Tudom, hogy akarsz édességet, csak azt ki kell elérni. We are very close. Nagyon közel vagyunk. Think hard collectively. Gondolkozzunk nagyon erősen, közösen. Use all your intelligence. Használjátok minden intelligenciátokat. I know you know it, but you just can't remember it. Tudom, hogy tudjátok, csak éppen most nem emlékszetek el. Mondjuk Krisnával kapcsolatban látni a problémát? To see the problem in connection with Krishna. Yes, that's also very smart. Ez is nagyon okos. We are very close. Nagyon közel vagyunk. Ananda Chandrika. Én az jutott eszembe, hogyha tudjuk, hogy ez Krishnához minket közelebb visz ez a probléma, akkor igazából nem bánjuk, hogy van, mert az a lényeg, hogy elérjük. I was thinking that if this problem brings me closer to Krishna, that I don't mind that I have it, because the goal is to get closer to Krishna. You are too transcendental. Well, I have to eat the sweet myself. Nekem kell saját magamnak megenni az édességet. In Govindas. Govindában. Yes? Last chance? Utolsó lehetőség. Én már elvesztettem most már, hogy mi igazából pontosan a kérdés. Last phrase. What was the original question? What? What is the original question? What you can do to solve the unsolvable problem. Mit tehet az ember, hogy megoldjon egy megoldhatatlan problémát? We are really close. Yeah? Kezdj el megoldani. Start doing it. Start? Start doing it. I don't understand. Start doing it. Doing what? Solving it. No, you can't do it. De nem tudod megoldani. The premise is that it is unsolvable. Az alaphelyzet, hogy nem tudod megoldani. Az ember felkeresett egy Gita Coaching. Someone can find a Gita coach. Yes. What? Someone can look for find a Gita coach. Sweet.
not get a sweet by flattering me. Okay, Gauri Prabhu is the last. I don't give any more chances. I'm going to eat it myself. Nem adok több lehetőséget, Gita Coaching. Megpróbálni felhatalmazottá válni Krishna által, hogy a lehetetlent is megoldani. Trying to become Put it closer. empowered by Krishna that we can solve the unsolvable. Too transcendental. Ez is túl transzendentális. Okay, so I will reveal the secret to you. Akkor fel fogom tárni nektek a titkot. Are you ready? Kész meg? Using your different perception, using your higher consciousness, you will react differently to the problem. Használva a más látásmódotokat, a magasabb tudatállapototokat, más gondolkodást, akkor máshogy fogtok reagálni. Do you understand? Ezt értitek? You can react differently. Lehet máshogy reagálni. First, you don't have to become disturbed. Először is nem feltétlenül szükséges, hogy valaki megzavarodjon. You take it as a challenge. Kihívásként tekintesz a dologot. You don't have to bother. Nem kell, hogy aggódj miatt. You don't have to see it as a problem. Nem kell problémaként So látni. you can always change your reaction to whatever happens. Bármi történjen is, a reakciótokat mindig meg tudjátok választani. And that's within your circle of influence. És ez a befolyásolási körötökön belül van. Look at the people who went to prison. Nézzétek meg azokat az embereket, akik elmennek börtönbe. One man goes to prison and commits suicide because he's so disturbed by being in a prison. Hány olyan ember van, aki elmegy börtönbe és öngyilkosságot követel, mert annyira zavart, hogy börtönben van. Nelson Mandela Prabhu, he spends 27 years in prison and comes out with a smile. Nelson Mandela 27 évet töltött börtönbe, és utána mosolyogva jött ki. Two different reactions to the same problem. Két különböző viszonyulás, vagy reakció ugyanarra a problémára. You can always choose a wise reaction. Mindig lehet választani egy okos megoldást. That will help you succeed. Ami fog nektek segíteni sikeressé válni. You can develop curiosity mentality. Now we are moving on. Ki lehet fejleszteni egy olyan mentalitást, ami a kíváncsiságra épül. Kíváncsivá válni. Become curious about life, about other people. Váljatok kíváncsivá az életre és más emberekre. You know, what is behind this wall? Mi van előtt a fal mögött? One thing that is very exciting for me to see how people see things. Egy nagyon izgalmas dolog a számomra látni azt, hogy más emberek hogyan látnak dolgokat. In doing coaching with people, I can see all kinds of conceptions and ways of thinking. Amikor egy coachingolok embereket, akkor nagyon sokféle gondolkozásmódot látok embereknél, vagy sokféle látásmódot adja a világhoz hozzá. So you can become curious. What's next? Akkor kíváncsivá válhatok, hogy mi a következő. What is the next opportunity in my life, and what is the next challenge in my life? Mi a következő lehetőség az életemben, és mi a következő kihívás az életemben. And how I'm going to react to this today. És hogyan fogok már reagálni. It's very exciting to live like this. Nagyon izgalmas egy ilyen módon élni. It's never boring. Sosem unalmas. Then you can develop possibility thinking. Akkor ki lehet fejleszteni ezt a gondolkodásmódot, ami a lehetőségekkel alapul. You see possibilities everywhere. Meg lehet látni mindenhol a lehetőségeket. One shoe salesman was sent to Africa. Egy cipő árust elküldtek Afrikába. To see if there is a market for shoes. Hogy megnézze, hogy van-e ott piaca a cipőknek. He went there and saw everybody walking barefoot. Oda ment és látta, hogy mindenki mezitláb sétál. He came back and said to his boss, everybody is walking barefoot, there is no market for shoes. Visszament és mondta a főnökének, hogy mivel mindenki mezitláb jár, akkor itt nincs piaca a cipőknek. Another man was sent there. De elküldtek oda egy másik embert. And he said, wow, nobody has shoes.
És akkor ő pedig mondta, hogy ó, hát itt senki nincsen cipő. Let's bring in shoes. Hozzuk be a cipőket. They brought in shoes, Belítik a cipőket. and now in Africa everybody wears shoes. És most Afrikában mindenki visel cipőt. Can you see the point? Látjátok ezt a dolgot? One sees no opportunity and the other sees all opportunity. Az egyikük nem látott semmilyen lehetőséget, a másik pedig mindenhol lehetőséget lát. This is possibility thinking in action. Ez a lehetőségekben való gondolkozás gyakorlatban ültetve. There is no money, there is no jobs. Nincsen pénz, nincsenek munkahelyek. This is an opportunity to make money Ez egy lehetőség arra, hogy pénzt csináljunk. or to become rich without money Vagy gazdaggá váljunk pénz nélkül. by chanting Hare Krishna. Azáltal, hogy énekeljük a Hare Krishnát. No jobs. Nincs munka. That's a myth. Ez egy mítosz. Mythos. There is always work. Mindig van munka. If you want to work, Ha akarsz dolgozni, you can always find something to do and to earn money. mindig tudsz valamit találni, amit tudsz dolgozni, és tudsz pénzt keresni. But many lazy people take the economic situation as an excuse to not work. Sok lusta ember a gazdasági helyzetet egy kifogásként használja, hogy miért nem kell dolgozni. And go on social welfare És kapnak akkor segélyeket. and smoke marijuana. És marihuánát szívnak. There is always money for cigarettes Cigarettára mindig van pénz. and alcohol. És alkoholra. So possibility thinking. So what is possible in your life? Ez a lehetőségekben való gondolkodás azt jelenti, hogy milyen lehetőségek vannak az életedben. Come to me and tell me, Akrura, there is some things in my life that are impossible. Gyertek hozzám és mondjátok nekem csak annyit, hogy Akrura, vannak olyan dolgok az életedben, amik lehetetlenek. And I will show you that this is not true. És én be fogom nektek bizonyítani, meg fogom nektek mutatni, hogy ez nem igaz. So I challenge you. Vagy egy kihívást intézek most felétek. I'm still here today and tomorrow. Ma is holnap még itt vagyok. We will find some way. Meg fogjuk találni valahogy a módját az útját. We believe in Srila Prabhupada. He said everything is possible. Mi hiszünk Srila Prabhupádban, aki azt mondta, hogy minden lehetséges. So how can you speak oppositely of Prabhupada? That's an offense. Hogy lehet ellentétesen beszélni, mint Prabhupádat is sejtés. Another powerful way of thinking is abundance mentality. A másik nagyon felhatalmazó gondolkozás volt, ez a bőség gondolkozás. Some people see poverty and scarcity everywhere. Sok ember csak szegénységet és hiány szűkösséget lát mindenhol. And some people see abundance everywhere. Más emberek pedig mindenhol gazdagságot látnak. God is not a poor man. Isten ő nem egy szegény fickó. Everything is there in Lord's creation. Minden jelen van az Úr teremtésében. Everything is there that we need. Minden ott van, amire szükségünk van. And much more than that. És még annál is sokkal több. The problem is we don't see it. A probléma az, hogy nem látjuk. So we should learn to see. Nekünk ezt meg kell tanulnunk látni. Like infrared rays, you can see in the dark. Például az infravörös sugarakat lehet látni a sötétben. There is glasses you put when you are fishing. Don't fish, but that's an example. That you can see actually fish. Van olyan szemüveg, amit föl lehet rakni, mondjuk így horgászás közben. Nem horgászunk, csak ez egy példa, hogy akkor lehet látni a halakat a vízben. If you put on your spiritual eyes, you can see so much more. Hogyha lelki szemeket és szemeget teszel fel, akkor olyan minden más lehet még észrevenni. So see abundance everywhere. Szóval látni a bőséget mindenhol. If you come to me for a session and say, I like this, I like that, I like this, I like that. Hogyha eljöttek hozzám egy beszélgetés, és azt mondjátok, hogy ezt szeretem, azt szeretem, ezt tetszik, azt tetszik. I will ask you to make a huge list of what you already have. Akkor meg foglak benneteket kérni, hogy csináltak egy nagy listát mindenről, ami már most megvan nektek. Then thank the Lord. Akkor köszönjétek meg az Úrnak. 108 times. 108-szor. And you will start to feel abundance.
És akkor el fogjátok kezdeni érezni ezt a bőséget. You have so much in your life, but you don't see it and you don't appreciate it. Annyi minden már most jelen van az életetekben, csak nem látjátok és nem értékelitek azt. You have 2 hands and 2 legs. Van 2 kezetek, 2 lábatok, You have brain. van agyatok. That's rare today Nagyon ritka manapság. in Kali Yuga. Kaliugában. People have no brain. Embereknek nincsen agya. You have heart. Van szívetek. You have, especially here in this temple, you have everything. Főleg ebben a templomban nektek gyakorlatilag megvan. True. Ez igaz? Even more than that. Még annál is több. So when you appreciate what you have, God will be inspired to give you more. Amikor értékelitek mindazt, amitek van, akkor Isten inspirált lesz arra, hogy még többet adjon. But if you're always complaining about what you don't have, who will be inspired? De hogyha mindig amiatt panaszkodtok, amitek nincsen, akkor ki lesz lelkes. So train yourself to see abundance. Képezni magad egy olyan módon, hogy lásd a bőséget. Some devotees who are enthusiastic fundraisers, they know that money is everywhere. Olyan bakták, akik nagyon lelkes adománygyűjtők, tudják azt, hogy a pénz az mindenhol ott van. You just have to know how to get money from where it is to where you want it to be. Csak tudnod kell annak a módszerét, hogy hogyan kell a pénzt onnan, ahol van, oda tenni, ahova akarjuk, hogy Money is in the purses of people, a pénz az embereknek a pénztárcájában van, and you want it to go to the temple treasury és azt akarod, hogy a templomnak a pénztárába kerüljön. or to your holy pocket. Vagy a te mennyei vagy lelki zsebedbe. So how this will fly from their pocket to your pocket? Hogyan fog átrepülni abból a zsebből a te zsebedbe? If you ask this question, you will get nice answers. Ha felteszed ezt a kérdést, akkor szép válaszokat fogsz kapni. How can you inspire them to give you money with a smile? Hogyan tudod őket úgy inspirálni, hogy mosolyogva adják oda a pénzt? And ask you, would you like some more? És megkérdezzenek még, hogy még adjak még többet, szeretném még többet. You can do this if you're smart. Ezt meg tudod tenni, hogy okos vagy. Srila Prabhupada wanted us to be money smart. Prabhupád azt akarta, hogy nagyon legyünk okosak a pénzzel kapcsolatban. In the Prabhupada Nectar there is a story A Prabhupád nektárban van egy történet, that he speaks about. amiről ő beszél. Mohan Prabhu, you know it? Mohan is vele. Okay. Two people were standing and one was asking the other, are you intelligent? Két ember beszélgetett, és az egyik megkérdezte a másikat, hogy te intelligens vagy? And he was opening his pockets and looking and they were empty. Nyitogatta a zsebeit, és akkor nézegette, csak üresek voltak. The other one said, what are you doing? A másik kérdezte, hogy mit csinálsz? Why aren't you answering my question? Miért nem válaszolsz inkább a kérdésemre? He said, if I would be intelligent, I would have money. Ha intelligens lennék, akkor lenne pénzem. So you can make money if you know how. You can make money if you know how. Tudsz pénzt csinálni, hogy tudod, hogy hogyan kell. But are you ready to learn from people who know how? De készen állsz arra, hogy megtanuld a módszerét azoktól, akik már eleve tudják. It's so simple. You just approach a rich person and ask him, how did you become rich? Annyira egyszerű, csak megközelítesz egy gazdag embert, és megkérdezed, hogy hogyan lettél gazdag. But you forget even to do that. De még ezt is elfelejtjük megtenni. To go to a rich person and ask him how he became rich. Elmenni egy gazdag emberhez, és megkérdezni, hogy hogyan lettél gazdag. But they like to share their ideas. De ők igazából szeretik megosztani az ötleteiket. So you can do anything if you know how. Igazából bármit meg tudsz csinálni, hogy tudod, hogy hogyan kell. But the question is, do you want to know how? De a kérdés az, hogy akarod-e tudni, hogy hogyan kell? Or you want to live with your kifogás Vagy inkább csak kifogásokkal akarsz élni, and lament? és siránkozni. Lament effectively Mert hatékonyan siránkozni, and productively. és eredményt hozóan siránkozni. So, if you're conscious of Lakshmi and Narayan, you see abundance everywhere.
tudatos vagy Lakshmiról és Narayanról, akkor bőséget fogsz látni mindenhol. One devotee wrote an article for the BTG called Lakshmi in Your Pocket. Egy bakta írt egy cikket a BBT számára, vagy a BTG számára, aminek az volt a címe, hogy Lakshmi a te zsebedben. When I was in Argentina last year in Buenos Aires, I gave a course. Amikor Argentinában voltam múlt évben Buenos Airesben, akkor tartottam egy kurzus. Financial abundance, financial competence for devotees. Ennek az volt a címe, hogy pénzügyi kompetencia, hozzáértés bakták számára. It was the best attended course in my South American tour. Dél-amerikai turném körutam során ez volt a legsikeresebb, vagy a legjobban látogatott kurzus. How many of you would come to that course? Közületek ki jön el az egy ilyen előadás. Financial competence for devotees. One. Financiális pénzügyi kompetencia, készség, hozzáértés bakták számára. I don't believe you. 3, 4. I don't believe you. I think most of you would like to learn this. Azt hiszem, hogy a legtöbbetek ezt igazából meg akarja tanulni. And God is my witness. És Isten a tanul. Before that course, I didn't have even a fraction of a thought to get money from that course. It was a free course. És hogy amiatt elkezdtem volna ezt a kurzust, akkor semmi célom nem volt azzal, hogy akkor pénzt csináljak ebből a kurzusból, ez egy ingyenes kurzus volt. But somehow at the end I got so much money. De valahogy a végén annyi pénzt kaptam. A lot of donations. Nagyon sok adományt. So if you teach others how to make money, they give you money. Ha megtanítasz másokat, hogy hogyan csinálják pénzt, akkor ők is fognak neked pénzt. So I was teaching some spiritual strategies and professional strategies. Lelki és professzionális stratégiákat tanítottam. Oh, what is the spiritual strategy of making money, Akrura? Ja, lelki stratégiája annak, hogy hogyan lehet pénzt csinálni Akrura. Dear devotees, Kedves bakták, I will give you one straight from the Bhagavatam purport. egy Bhagavatam magyarázattal fogok válaszolni. It's for grihastas. Ez grihasztáknak van. If husband and wife don't quarrel, Lakshmi stays in the house. Ha férj és feleség nem vitatkoznak, nem veszekednek, akkor Lakshmi a házon belül van. When I say this to grihastas, Amikor ezt mondom a grihasztáknak, they say, "Oh, Prabhu, in Kali Yuga it's so hard. akkor Kali-jugában ez annyira nehéz. How can we do that?" Hogyan tudjuk ezt megtenni? Just practice. Csak gyakorlattal. Smile artificially. Mosolyogjatok mesterségesen. Pretend you love your wife. Tegyél úgy, hogy szeretnéd a feleséget. Bring her a maha flower. Vigyél neki maga virágot. When I started bringing my wife flowers, she already fell in love with another Prabhu. Amikor én elkezdtem virágot vinni a feleségemnek, akkor már addigra beleesett egy másik Prabhuba. I got to know the trick late. Kicsit későn ismertem meg ezt a trükköt. Sorry. But next life I will be a perfect grihasta. Ez életben tökéletes grihaszta leszek. I know everything that should not be done. Tudok mindent, hogy nem szabad csinálni. So this is a spiritual strategy. You know, if you don't quarrel, you will have money. Ez a lelki stratégia, hogyha nem veszekedtek, akkor lesz pénz. And there is many other secrets of money in Prabhupada's books. És más sok titok van a pénzről Prabhupád könyveiben. Srila Prabhupada, before he became sannyasi, he was a pharmacist. Mielőtt Srila Prabhupád szanyász lett volna, akkor gyógyszerész volt. Prabhupada is very business smart. Prabhupád nagyon intelligens, okos volt az üzlethez. And I also have some marketing strategies that I can give you. És nekem vannak marketing stratégiáim, hogy tudok neked adni. Prabhupada has everything. Mindent átmásolt. But I can help you apply it. De tudok neked segíteni abban, hogy hogyan üdvözlő gyakorlatban. To ISKCON, to your situation. Az ISKCON-ban és a te helyzetedben. To your holy household. A te szent háztartásodban. Szent. So we can integrate spiritual and professional.
össze tudjuk kapcsolni a lelkit ezzel a professzionálissal. Then if you think in a creative way about anything, your life will improve. Hogyha bármivel kapcsolatban kreatív módon gondolkozunk, akkor az életet javul. Now I spent all time just speaking about thinking. Most az egész időt eltöltöttem arra, hogy a gondolkodásról beszéljük. So I have 1 minute to speak about feeling and willing. Még egy percben van, hogy beszéljünk az érzésekről és az akaratról. And I'll do it. Ezt meg fogom most tenni. But if you want more, De ha többet akartok, come to room number 10. gyertek a 10. szobába. You'll get a free session. Ingyenes beszélgetés. So in feeling, we want to feel good. Az érzések területén jól akarjuk magunkat We érezni. want to eliminate negative emotions. Ki akarjuk zárni, meg akarjuk szabadulni a negatív érzelmet. We want to be dear to all, according to Bhagavad Gita 5:7. Bhagavad Gita 5.7 szerint mindenki számára kedvesek akarunk válni. And we want to feel gratitude. És akarunk hálásak lenni, We want to be courageous. akarunk bátrak lenni, And we want to eliminate all the negative emotions. és szeretnénk eltávolítani magunktól, vagy kiküszöbölni mindenfajta negatív érzelmet. Like depression, anger, and frustration. Mint a depressziót, a dühöt és a frusztrációt. And you can choose how you feel. És azt is meg tudod választani, el tudod dönteni, hogy hogyan érzed magad. This is the great secret of the art of life. Ez az élet művészetének a nagy titka. You can choose how you feel. Meg tudod választani, hogy el tudod dönteni azt, hogy hogyan érzed magad. You can change the way you feel even with simple physical change. Egyszerű testi változtatással is meg tudod változtatni azt, hogy hogyan érzed magad. So please get up. Kérlek, álljatok föl. Did we do this or not? Sankirtan. Where? Sankirtan Seminar. Okay. So raise your arms Emeljétek fel a kezeteket, and try sincerely, the best you can, to be depressed. és próbáltok meg nagyon őszintén minden erőt beletenni, és megpróbálni depressziósnak lenni. Some of you are quite good. Valaki egész jól csinálja. Okay. Now do Swami step Most ezt a Swami lépést csináljuk, and double your depression. és duplázzátok meg a depressziót. Double it. Dupla. Sincerely. Őszintén. Think of something horrible. Gondoljatok valami szörnyű dologra. Why are you giggling? Why are you laughing? Miért nevettek? Mi olyan vicces? Now chant softly Hare Krishna and triple your depression. Akkor kezdetek el énekelni halkan Hare Krishnát, és I'll show you triplázzátok how. meg a depressziótokat. I'll show you how. Megmutatom, hogy hogy kell. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Thank you, you can sit down. Köszönöm, most már eljöttek. So you're one of the best groups who managed to be depressed in this position. Ti vagytok az egyik legjobb csoport, akik képesek voltak arra, hogy ebben a testhelyzetben depressziósok legyenek. I think you have some special shakti for depression. Azt hiszem, valami különleges saktitok, hogy itt van a depresszióra. I'm not sure, maybe that's traditional Hungarian depression. Azt hiszem, hogy egy tradicionális magyar depresszió. And the cause of that depression is the fog above Balaton. És ennek a depressziónak az oka a Balaton feletti köd. It just makes you depressed immediately. Ez azon a letargiában került téged. So if you just change the posture of your body, you change the way you feel. Csak a test helyzeten változtatsz, akkor az érzelmeket is meg lehet változtatni. And what to speak if you change the way you think? És nem is beszélve arról, hogyha valaki megváltoztatja azt, hogy hogyan gondolkozik. You become a positive thinker Akkor pozitív gondolkodóvá válni, and positive actor. és pozitív cselekvő. Willing. Akarat. What to desire. Mire vágyunk? We want to desire what is favorable for devotional service and stop desiring what is unfavorable. Olyan dolgokra akarunk vágyni, amelyek
szolgálat szempontjából, és nem akarunk vágyni olyan dolgokra, amelyek kedvezőtlenek. We want desires that will bring us long-term benefit. Olyan vágyakat akarunk, amelyek hosszú távú eredményeket adnak. How many of you want to fulfill your desires? Közületek ki akarja beteljesíteni a vágyat. Okay, let's say your desire is to be successful. Mondjuk tegyük fel, hogy az a vágyatok, hogy sikeresek legyek. How many of you want to be successful? Ki akar sikeres lenni? Okay. How many of you are ready to pay the price? Közületek hányan hajlandók ennek megfizetni az árát? La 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 la. So if you want to fulfill your desires, you have to pay the price. That's common sense. Ez egyszerű paraszti ész, hogyha valaki be akarja teljesíteni a vágyat, akkor meg kell fizetni az árát. What is the price of your success? Mi az ára a sikereteknek? You have to pay it. Meg kell fizetni. That's the secret. Ez a titok. Are you willing to take action to fulfill your desires? Hajlandóak vagytok cselekedni azért, hogy beteljesítsétek a vágyat? No, I would like my desires to be fulfilled without action. Nem, én úgy szeretném, hogy a vágyaim beteljesüljenek, hogy én meg sem mozdultam is. Now, what experts say, success experts say that 80% of success is clarity. A siker kutatóknak, vagy siker tudósoknak a 80% of success hogy a sikernek a 80%-a is clarity. Az a tisztaság. Being clear about what you want. Az, hogy tiszta vagy azzal kapcsolatban, hogy mit akarsz. If you don't know what you want, even God can help you. Ha te sem tudod, hogy mit akarsz, akkor még Isten sem tud rajta segíteni. Although He is all powerful. Annak ellenére, hogy mindenre felhatalmazott, vagy úgy mindenre képes. You come in front of the Lord and say, Mighty Lord, please. Oda mész az Úr elé, és azt mondod, hogy kedves Uram, kérlek. Please give me. Kérlek, adj nekem. And He says, My dear devotee, what do you want? Mondják, hogy kedves baktának, akkor mit akarsz? I'm not sure. Nem tudom pontosan. But please. Kérlek. So what can He do? De mit tud csinálni? So you have to be clear what you want. Nagyon tisztába kell lenned azt, hogy mit akarsz. Now, my experience with devotees is they come and they say they're actually afraid to admit that they want something because it's not completely pure. Tapasztalatom, amikor jönnek hozzám bakták, hogy igazából félnek beismerni azt, hogy akarnak valamit, mert az nem teljesen tiszta. So I say, admit what you want and let's see if you can fulfill that desire in a Krishna conscious way. Én csak azt szoktam mondani, hogy akkor nézzük, hogy mit akarsz, ismerd be, és akkor nézzük meg, hogy lehet-e ezt Krishna tudatos módon beteljesíteni. Ideally, you can choose some more Krishna conscious desire. Ideálisan akkor lehet más Krishna tudatos vágyakat kitűzni. But just admit what you want. De csak inkább ismerd be, hogy mit akarsz. Later, when you advance, you will be able to choose what you want. Később, amikor fejlődsz, akkor képes leszel megválasztani azt, hogy mit akarsz. And you will be able to choose what is favorable. És képes leszel azt választani, ami kedvező. So people come to me and say, my problem is I don't know what I want. Emberek jönnek hozzám és mondják, hogy ez a probléma, hogy nem tudom, hogy mit akarok. What is the solution to this problem that has no solution? Mi a megoldás erre a problémára, aminek nincs a megoldás? What would you tell a person who says, I don't know what I want? Mit mondanál egy olyan személynek, aki azt mondja, hogy nem tudom, hogy mit akarok? But I would like to be happy. De szeretnék boldog lenni. That's already a want. This is already a want. I want to be happy, it's already Ez a want. egy dolog, amit már eleve akarnak, hogy boldogok akarnak lenni. But they just say, I don't know what I want. What would you tell them? Mit mondanál valakinek, aki azt mondja, hogy nem tudom, mit akarok? Légy őszinte. Légy őszinte. Be honest. Be honest. Okay, that's quite good. What else? Hát, hogy elmondani neki, hogy a legjobb, amit akarhat, az Krisnának az odaadó szolgál. Tell him that the best thing he can desire for is devotional service to Krishna.
You tell them what to desire. Vagy még mondhatod neki, hogy akard azt, amit a lelki tanítómestered akar. We can tell him that you should desire for what your spiritual master is desiring for. That's very advanced. Ez nagyon haladó. It's very high. Nagyon magas. This person is not very high. Ez a személy nincs olyan magas. Kezdje el szolgálni az Urat. Start to serve the Lord. Az Úr tudja, hogy mi kell neki. The Lord will know what he needs. És ha az Úr boldog a szolgálattal, akkor ő is boldog lesz. And if the Lord is satisfied, happy with his service, then he will be also happy. Okay? That's also high. Ez is magas. Yes, Én különféle kérdéseket tennék föl. Ask him different questions. like what? Mint például, Hát az a személytől függ, hogy ránézek, és akkor depends on the person. Huh? It depends on the person. Okay. Yes? Felajánlani, hogy együtt gondolkodom vele, hogy kitaláljuk, hogy mit akarok. Offer him that I would think with him to find out what he wants. Okay. Good. You? Have your hand? No? Okay. Well, I usually say two things. Általában két dolgot szoktam mondani. Yes? Definiálja, hogy mi a boldogság. To give a definition to what happiness is for him. To define what is happiness for him. That's quite good. Ez elég jó. It's a good trick. Ez egy jó trükk. Yeah, it's quite good. Well, I tell them you can choose what you want. Szoktam nekik mondani, hogy te ki tudod választani, hogy mit akarsz. It sounds simple, but actually it puts them in a position to choose. Ez nagyon egyszerű, de akkor egy választási helyzetbe rakom őket. Another thing I say, if you don't know what you want, then just do what Krishna wants, or Guru. És akkor amíg te nem tudod, hogy mit csinálj, mit akarsz, addig csak csináld azt, amit Krishna akar. And later it will become more clear what you want. És később akkor jobban ki fog tisztulni számodra, hogy te mit akarsz. Okay, so I'll stop here and we Most meg can fogok állni. one question because I went over time. Maybe one question? Talán egy kérdés, mert már túlszaladtam így is az idő. Okay, we can have two questions. Oké, két kérdés. Nekem You az a want to go kérdés, first? You go first? He goes. vagy nekem van az a kérdésem, hogy beszéltünk el, hogyha van ez a tiszta cél, hogy mit akar az ember, akkor az teljesül. De hogy van sajnos ez a New Age-es elképzelés, ez a titok, hogyha én nagyon ráfókuszálok valamire, akkor az teljesül. És hogy akkor ezt hogyan tudjuk egy krishnatudatos módon megérteni, ne csúszunk át, akkor ráfókuszáltam valamire, és akkor ez megtörtént, hogy hogyan értsük meg, hogy ez Krishna az, aki. We've heard that we're really clear about our goals, that it will happen. There's also this new age secret thing that if we really meditate on something, then it will happen. So how can we not slip into this whole thinking that I just have to really desire for it will happen? Yeah, well, you can believe that if you just add if Krishna approves it. Ezt igazából ebből lehet hinni, hogyha azzal kiegészített, hogy igen, meg fog történni, hogy a Krishna is akar. If you can achieve anything you want if Krishna approves it. Igen, bármit el tudsz érni, hogyha Krishna jóvá hagyja. You can attract anything you want in your life if Krishna approves it. Mindent be tudsz vonzani az életedbe, hogy a Krishna akarja. So you just add Krishna. Csak hozzáadod Krishna. Okay. Yes? Én azt szeretem volna megkérdezni, hogy melyik az a vers a Bhagavad Gitában, amelyik azt mondja, hogy a probléma a lehetőség. I just wanted to ask which verse in the Bhagavad Gita says that problem is an opportunity. 232. 2:32. You know that verse? Ismered azt a vers? It says that rare are the opportunities given to kshatriyas like this, and Arjuna thought it was a problem. Arjuna úgy gondolkozik, hogy egy probléma a harc, és akkor Krishna mondja neki, hogy milyen váratlan lehetőség kínálkozik a harcra. Kshatriyák számára. Okay, so tomorrow is the most important presentation. Holnap lesz a legfontosabb prezentáció. Please invite more devotees.
Kérlek, hívjatok meg több baktát. It's relevant for the whole community. Az egész közösség számára nagyon aktuális. The title is Become a Most Trusted Advisor for Life. A cím, vagy a téma az az, hogy hogyan váljunk a legmegbízhatóbb bizalmi személyekké, vagy tanácsadókká az életben. For life means for the whole life. Az életben az azt jelenti, hogy az egész hátralévő életünk során. And we will speak about some very deep points about how to interact with people and be effective in preaching and in your own life. És nagyon fontos dolgokról fogunk beszélni, hogy hogyan kell emberekkel kapcsolódni, kapcsolatban lenni, és hogyan kell ezeket az interakciókat kezelni a prédikálás során és az életünkben. How to see your service in such a way that you are more effective. Hogyan lehet a szolgálatunkat That you really more szemlélni és látni, hogy hatékonyabbakká váljunk. How to think of people you are trying to serve. Hogyan kell gondolkozni olyan személyekről, akiket akarunk szolgálni. How to formulate your presentations or promotions. Az érzelmeinket hogyan tudjuk egy olyan módon bemutatni, megnyilvánítani. How should you act and what results you want to get Hogyan lehet úgy cselekedni, és milyen eredményeket akarsz elérni. in relation to how people see you or Az a kapcsolatban, hogy emberek hogyan Accept látnak you. téged, vagy hogyan viszonyulnak hozzá. So please come, Kérlek, gyertek, bring pen and paper, hozzatok papírt és tollat, and bring as many words as you can from the community. és írjatok más baktákat is a közösségből. Thank you very much. Srila Prabhupada ki. De